Én 40 napot töltöttem Kenyában egy árvaházban, ahol 26 gyereket tanítottam és éltem velük. Életem egyik legjobb döntése volt, hogy én kimentem. Én 28 éves korom óta mindig első számú vezető voltam különböző cégeknél, vagy 28 évesen egy 1400 fős esti egyetemnek voltam az igazgatója, és én ezt rettenetesen meguntam. Elegem volt belőle, és azt gondoltam, hogy úgy kell élni, nekem genetikailag valóban nincs közöm a zsidósághoz, bár minden zsidó ünnepen én ott vagyok. Két zsidó mondás, az nagyon fontos az életemben. Az egyik, hogy az utolsó nadrágon nincsen zseb. A másik, amely most Amerikában nagyon dívik, ez pedig egy nagyon bölcs mondás, hogy akkor élünk hasznos és jó életet, ha jobb világot hagyunk magunk mögött, mint ahova érkeztünk. Az élmény az attól fokozódott, hogy 8,3 milliárd ember közül én kimentem ebbe az árvaházba, fogalmuk nem volt, hogy én ki vagyok. És ez is volt a célom. Ugye most is két társaságnak vagyok, az elnöke, elnök, vezérigazgató, stb. Ez azért indiferens, mert én hiába mondtam volna, hogy képzeljétek, én elnök, vezérigazgató vagyok, ezeknek a gyerekeknek lila, azt se tudják, hogy mi az, hogy elnök, az meg különösen nem, hogy vezérigazgató, az mit jelent. Az ő problémájuk az, hogy másnap mit tegyünk. Nagyon felkészültek, okosak, a képből majd ezt lehet látni. Mi volt a motiváció? Nagyon röviden. 4,5 hónapja láttam Facebookon egy hirdetést. Egy magyar származású hölgy, Libreville-ben, Gabonról van szó, Amerikában él, egy fiatal hölgy, diplomata az amerikai követségen. Ő sok ilyen akcióba vesz részt, és ő feltette a magyar Tajta alapítvány hirdetését, dr. Borbély Emese az elnök, rendkívül sokat köszönhetünk ez ügyben a Tajtának. Itt katolikus hölgyekről van szó, Emese nagyon drága volt a találkozáson, megkérdezte, hogy nem zavar-e, hogy apácákkal fogok dolgozni. Hát mondom, ez aztán végtelenül nem fog engem zavarni. Megtörtént a beszélgetés, rá 2,5 hónapra már kim voltam Burában. Ugye azért kellett ennyit várni, repülőjegy, plusz az oltások, az 5 hét. Tehát amire az oltások elkezdenek dolgozni, majd 5 hetes kivárás. 3 féle oltást kaptam, illetve a malária ellenit. Én megnéztem mindent, mert a kézikönyvben benne volt, hogy nézem meg mindig a WC-t, nehogy kígyó legyen, rázzam ki a cipőmet, mert jönnek a skorpiók. A dolog lényege, én 2-szer láttam csak gekkót, és nagyon szomorú voltam, mert én nagyon szeretem őket. Az én kertemben több bogár van, mint ott a hegyek között, mert hegyek között voltunk, 1350 méter magasan. Mindenki sajnált, hogy kimegyek a 46 fokban. Most ez úgy nézett ki, hogy ti itt meghaltatok a 37-39 fokban. Ott este 15 fok volt, napközben maximum 23, mert ott tél van. És a gyerekek a 40 nap felét otthon töltötték, mert ott téli szünet van. No, ennyit bevezetés, illetve az, hogy mi volt a motiváció. Egyrészt a nagyapám. Ő 15 éves korában a kezembe adta Albert Schweitzert, akit azóta a 20. század egyik legnagyobb emberének tartok. Ma már 10 emberből 9-nek fogalma sincs, hogy ő ki volt. Schweitzer világhírű teológus, illetve ő a korának legjobb és legismertebb Bach interpretátora volt, mint orgonaművész. 1913-ban kiment Lambarénébe, és megalapította az első kórházat. Itt Gabonról van szó, mint orvos. De miért lett orvos? Hát 32 éves korában lett orvos. Ugyanis ő később elhatározta, hogy ő azért lesz orvos, hogy Afrikába menjen. A könyvem előszavában, illetve a prológusában, én ezt le is írom, tőle őt idézem, hogy soha nem fogjuk azt kárpótolni, hiába megyünk ki segíteni, ez kötelességünk, amit mi Afrika ellen elkövettünk. Egyébként 2 dologgal tettük tönkre Afrikát, írja a Schweitzer, igaza van, az egyik az alkohol, a másik a dohány. Ezért ma Kenyában én a 40 nap alatt egyetlen egy dohányzó katonát láttam. Senki nem dohányzik. Úgyhogy amikor én pipáztam, akkor mindig bebújtam a szobába, fújtam az ablakon, mert az egy kerítésre nézett. Persze, hogy isznak alkoholt, de alkoholt az csak úgy lehet venni, csak speciális helyen, és új vastag rácsokkal védik. Tehát ez nem úgy, hogy bemegyek egy ABC-be, aztán
veszek ott, amit akarok. Erről aztán végképp nincs szó. No, a másik motiváció pedig az volt, hogy egyébként Iványi Gábor neve benne van a prológusban, mert az volt a negyedik motívum, hogy valami olyasmit szeretnék tenni, amit itt évek óta teszünk együtt, de hát ők az idolok, amit Iványi Gábor, illetve amit Bell püspök úr tesz. Az utolsó motiváció pedig az volt, hogy én 12-14 éves koromban az összes létező Hemingway-t kiolvastam, és én rajongtam Robert Jordanért, Santiagoért, és két fantasztikus munkája volt az afrikai jegyzetekben, az egyik a Kilimandzsáró hava, a másik a Francis McCoban rövid boldogsága, és mind a kettő a Kilimandzsáró alatt, illetve Kilimandzsáron játszódik, és elhatároztam, hogy egyszer nekem el kell mennem a Kilimandzsáróhoz. Hát ez most megtörtént, ugyanis a határtól 32 kilométerre voltunk, és maga a Kilimandzsáró 120 kilométerre volt Burától, ahol én voltam. No, másfél napos utazás után megérkezem Nairobiban. 17 órát kellett várnom Dohában, előre leszerveztük, hogy itt egy apáca hotelbe aludtam, és egy 40 éves, nagyon felkészült, nagyon okos újságíró fogadott. Azt tudni kell, hogy tökéletesen beszélnek angolul, csak szörnyű kiejtéssel. Néha. Itt rögtön elmondom, és nem kell kifütyülni, főleg élőadásban nem is lehet. Az első két nap nekem gondom volt, mert mondták állandóan, hogy csács, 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 csács. Na, azt értettem meg legelőször, hogy a csács az a church-öt, a templomot akar jelenteni, mert minden nap mentek a templomba. A másik, amelyet két nap alatt tudtam megfejteni, ez a picsa volt. Állandóan mondták, hogy picsa, picsa, picsa. És akkor én azt hittem, hogy valamelyik hülye önkéntes itt megtanította őket káromkodni. Nem erről van szó. Ez a picture volt, tehát a kép. Ugyanis imádták, hogy állandóan azt akarták, hogy fotózzam őket, és a mobilomba, ugye én Kínától kezdve Iránig sok helyen jártam, ezek 50-szer meg kellett mutatnom, és elmesélni, hogy ott mi történt. Na most ez a fiú, ez ráadásul gyönyörűen tisztán beszélt angolul, ő autóval vitt mindenhova, megvettem a 15 gigabájtos, vettem egy telefonszámot, a 15 gigabájtos telefons, 15 gigabájtot 2600 forintért. Döbbenetes nulla. Kenya telefóniája az egyik legfejlettebb. 57 millióan élnek Kenyában, és 6,5-szer nagyobb, mint Magyarország. Nagyon nagy területű országról van szó. Ami különlegessége, hogy két hivatalos nyelve van. Az egyik a szuhaéli, a másik pedig az angol. 6 éves koruktól már mindenki angolul beszél, és a kisebbek azért értik már az angolt, mert a nagyoktól tanulják. No hát így érkeztem meg, és akkor mehet a kép tovább, és most már felgyorsulunk. Igen, ő Charles, a 40 éves újságíró, aki oda-vissza segített nekem. Mehetünk. Hát ezek szerint kimaradt az árvaházi hotel fotója. Oda 2 kilométeres földúttal jutottunk el, Nairobi szörnyű. Ott 8-10 emeletes ház van, azon kívül a külváros a katasztrófa, mintha Mexikóban lennénk, vagy Guatemalában. 4,5 óra vonatozás volt, és nekem egyetlen félelmem volt, egyébként az összes barátom teljesen idiótának nézett, hogy én hogy merek kimenni Kenyába. Én meg nem értettem, hogy mi az, hogy merek, miért, mi a nagy kunszt. Igaz, hogy akkor indultak el a tüntetések, mert minden csütörtökön a Z generáció, a fiatalok interneten szervezve gigantikus tüntetést szerveznek a kormány ellen, és beindult a pillangóhatás, tehát kezdik fertőzni Afrikát. Áthúzódott Észak-Afrika felé Algéria, Marokko, és lehúzódott Zimbabwe, Zambia és Dél-Afrika felé a fiataloknak a lázadása. Afrika olyan korrupt, mint Dél-Amerika, és a fiatalok képtelnek ezt elviselni. Egyébként tudják, hogy mi robbant ki? Ez szociológia, soha nem egy nagy dolgon robbant ki az idézőes forradalom. Itt azon robbantották ki a lányok, hát kik csinálják a balhét a lányok, hogy több dolognak nagyon meg akarta emelni az áfát a elnök, és visszavonták, és a legfontosabb oka az volt, hogy az egészségügyi betét
áfáját nagyon meg akarták emelni, és puff, explodált. Ez egy kínai vasút. Egyébként attól féltem, hogy elektronikus egy, hogy én hogy fogok becsekkolni. No, végülis a Charles segített, teljes elektronikai rendszer van. Ilyen őrzésvédelmet és biztonsági szolgálatot sehol nem láttam. 2 méteres rendőrök falhoz állítottak, idézőjelbe, csomagtól el, kutya végig szagol, menj oda a csomagodhoz, átvilágítás, nagyon félnek a terrorizmustól. Kínaiak által épített vasút, tökéletes, bár, ja és csak helyjegy, itt nem lehet állva utazni. Ez a vasút, azt mondja, hogy olyan 600 kilométer Nairobit és Mombasát köti össze. 4,5 óra még én Voiba értem, és onnan 51 kilométerre volt az árvaház. Abszolút gyönyörűek a kenyai lányok általában. Hót, gyönyörű, tiszta, csinos csaj megjelent 1/2 óránként, fején zene, és állandóan takarítanak. Úgyhogy a lábunkat kellett mindig emelgetni, és ugyanúgy 1/2 óránként megjelent egy nagyon csinos, tiszta, mosolygós csaj, aki hozta a kaját, gurította, amit akartál, tehát ami egy, mint a repülőn, ami ráfér egy ilyen kocsira. No, és akkor megérkezünk Voiba. Ja, hát itt egy Voiba az emléktábla, hogy a kínaiak építették meg nekik a vasutat. Mehetünk, és itt tényleg felgyorsulunk. Igen, megérkezünk. Ő Sister. A Sisternél annyit kell tudni, hogy ő egy 35 éves, nagyon élénkeszű hölgy, és ő azt mondta, hogy meg fogják ünnepelni a megérkezésemet, és elmentünk, megálltunk Matatéban a Hentesnél, mert a Hentes az Álvaháznak 20% engedményt ad. Most nagyon kulturált volt a Hentes, szerintem nem volt több, mint 5000 légy a boltban, körülbelül ilyen méretű. Én azt gondolom, hogy a kölyál utódja, ha a város szélén megállna, akkor az egész város bezáratná, nem csak ezt a boltot. Na, azzal ünnepelték meg, hogy legyen hús, hogy amit ott látnak, vett pacalt. Úgyhogy az volt a megérkezésem ünnepi vacsorája, hogy egyébként hasonlóan csinálják a pacalt. Na most ez először volt és utoljára. Mehetünk. Igen, megérkezem. Körülbelül 5 perc volt, hogy a gyerekek szétszedjenek, és azonnal ment a Go to the River, illetve a farmra, mert 36 cocájuk van, 6 tehenük, egy gyönyörű kis boci született, amíg ott voltam, tehát tej van, meg tyúkok, és azonnal lerángattak a farmhoz. Mehetünk? Igen, itt megérkezem, és én itt lefestettem a Sister Rachel-t, hát erre nagyon büszkék, ugyanis én ott 8 Sistert lerajzoltam, ami annyit jelent, hogy tradicionálisan erről sokat ír Albert Schweitzer, amikor valaki egy kenyai ilyet kap, az kvázi egy amulett. És a mai napig is, meg a múltba főleg, ezt a nyakukba akasztották, vagy mint én, a kezükre, a csuklójukra. Na most hát elég hülyén néz neki egy rajz a csuklójukon, de egyszer nem akarják elhinni, hogy ilyen van, hogy őt lerajzolják. Igen, mehetünk. Na, ez körülbelül 10 perce voltam az árvaházban, és Angelről majd sokat fogok mesélni, és ő már jött az ölembe, és nem akart leszállni onnan. Mehetünk. Konszoláta. Konszoláta az istennő az árvaházban. Reggel 4-kor kell. Ha szerencséje van, 1 órát tud aludni, és 11-kor fekszik le. Ő a mindenes, napi 3 órát mos, a gyerekek imádják, ő mindenki antia. 8 gyereke van 1000 kilométerre az árvaháztól, és nagyon-nagyon szegény. Férjének nincs munkája, borzalmas helyen laknak, mutatta a fényképet, és meghalt a testvére, és hazament 5 napra, és azért tudott hazamenni, mert én adtam neki pénzt. Nos, ha belegondoltok, hogy ő elsírta magát, mert adtam neki 500 shillinget. Azzal meg tudta oda-vissza járni. Ezt tudjátok, hogy mennyi? Szorozzátok be 2,60 forintnal. Hát itt ma egy kávé, vagy másfél kávé. Döbbenetes. Mehetünk? És mindig mosolyog. Mindig mosolyog. Igen. 6 óra ima. Megszólal a műanyagdob. Ő itt éppen szlovián dobol, egy 15 éves csaj. Egyébként még annyit, hogy a szlovjánt meg a többieket meg kellett tanítanom arra, hogy mit jelent az, hogy please.
Hát ők tökéletesen beszélnek angolul, csak nem tudják használni. Ugyanis a szlovén állandóan a hülye mobilokat nézik, nem a mobil hülye, hanem hülye sorozatokat, játékokat, meg focit. És szlovén az minden este odajött, és akkor András tökéletes nyitottát mondanak, András, you promise me, give me your mobile. És akkor mondtam neki, hogy édesem, ezt gyorsan elfelejted, az első szavad az, hogy please. Nem ismerik, nincs benne a szocializációjukba. És akkor nem értette, hogy miért. Mondom, figyelj, de nem miattam, egy életre tanuld meg. Mert ha ezt te nem fogod használni, iszonyú konfliktusaid lesznek. Főleg Kenyán kívül, ha lehetőséged lesz erre. A sister, a két kicsivel, én a fél lábamat odaadnám, hogy Carolit elhozzam, innen a jobb oldal, a bal oldalit, és én tanítottam meg járni, arra nagyon büszke vagyok. A Rachel másik Frederick, aki 7 hónappal idősebb és sokkal okosabb Caroli, mint ő, a világ csodája az a gyerek. Majd mesélek róla, mehetünk. Hát minden nap így szokott volt lenni, megjöttek a suliból, észrevettek, akkor jöttek oda hozzám. Igen, mehetünk. Egyébként nyilvánvalóan, ha élő közvetítés megy, illetve a felvétel készül, ki kellene tennem egy 18 éven felüli, vagy aluli, vagy hogy mondják, táblát, mert egy-két olyan története fogok elmondani, ami totálisan ide tartozik. 26-an voltak, a fele az árva, a másik fele pedig, ahol a szülők nem tudják ellátni, és iszonyú tragédiák vannak az árvák mögött. Igen, ilyen Magyarországon nincs. Gábornak ezt mondom, mert elképzelhető, hogy abszolút a Gáborék tudják ezt alkalmazni. Minden vasárnap, ameddig iskola volt, egy-egy elit iskola jött, adott esetben 100 kilométerről az árvaházba, oda mentek fél napra, takarítottak, mostak, énekeltek, táncoltak, a gyerekekkel voltak, és marha sok ajándékot vittek neki. Ez volt az első hétvége, ott vannak azok a marha nagy zsákok, és ott volt az úgymond osztálytitkájuk, a legjobb megjelenésű Jósvádájú srác, aki kiállt középre, és így mutogatott. És minden egyes fiú elmondta, hogy őt hogy hívják, és mi az élet célja. Abszolút érzékenyítés és mintaadás. Nincs itt ilyen nálunk. Általában elmondható, hogy Kenyában az életem legfontosabb értéke az, hogy szolidaritás összehasonlíthatatlanul nagyobb. Szegények, a 26 gyerek ugyanúgy veszekszik, mint bárhol egy család, de ha valakinek baja van, azonnal ugranak 10, hogy segítsenek. De ez nem csak az árvaházra jellemző. Mehetünk? Igen, ő Frederick. Állandóan a porridge-ot hisz, a porridge az folyékony zapkása, és ezek a gyönyörűségek úgy itták ezt meg, hogy a szájukhoz vették, és addig nem vették le, amíg ezt a nagy bögrét ki nem itták. Mehetünk? Igen. Rajzolni, főleg szobrászkodni tanítottam őket, és az első 2 hétben állandóan verték az ajtómat, hogy coloring, tehát ők a rajzokat coloringnek hívták, rettentően élvezték. Mehetünk? Igen. Hát itt 2 apáca van az árvaházban, egyébként ott van egy mother house, és folyamatosan olyan 25-30 apáca van ott. Gyakorlatilag mindenkivel elképesztő jóba voltam. Azt szeretném elmondani, és próbálom eufemizálni, hogy az apácák 90%-a talán azért megy apácának, mert ez a megélhetés. Ez a megélhetés. Nyilván van hitük, de ez egy abszolút fontos motiváció. Hát, hogy enni, létezni kell. Mindenki állandóan táncol és mozog. Például az egyik apáca, meggyőződésem, hogy a 2/3, hogyha nem apáca lenne, akkor minden nap pasikkal randevúzna. Ugyanis például az egyik apáca, majd lesz róla kép, ő jött röplabdázni a gyerekekkel. Akkor bejött, bocsánat, egy pillanatra ellépett, és akkor meglátott engem, és akkor ilyeneket csinált, hogy András, András. Tök szexisek, lazák, nagyon jó fejek. Mehetünk. Igen, ez is egy nagy eredményem, nagyon örülök neki, ugyanis a gyerekek 12-14 fokba, este 8 és 9 között a hideg csempén tanultak egy borzalmas neon mellett. És volt egy... Hát legalább egy év óta bezárt könyvtárhelyiség, meg egy közösségi szoba, és én szóltam a sisternek, hogy hát ez nem megy.
ez nagyon egészségtelen, a szemüknek is, meg fáznak. És akkor kinyitottuk a könyvtárat, kitakarítottuk a gyerekekkel, oda is később bementek, de attól kezdve ott volt egy úgynevezett közösségi szoba, lesz róla kész, legalább ott. Hát nehogy ezt ígyek, hogy asztal mellett, hát ott ilyen nincs. De legalább bementek a Hódhideg udvarról. Mehetünk? Igen, ez az árvaház központja. A saját farmon termesztik a kukoricát, szárítottuk, utána morzsoltunk. Mehet? Ja, igen, Mzungu. Ahogy megláttak a gyerekek, én menekültem, mert az árvaház, a Magyar Tajta Alapítvány, akik csodát művelnek, és mindenki, én nagyon hálás vagyok neki, csináltak kvázi egy óvodát. Ez egy iskola előkészítő, 40 gyerek van ott, 40-45, és amikor szünet volt, nekem menekülnöm kellett, mert ahogy megláttak, azonnal rohantak oda, hogy Mzungu, és mindenki azt akarta, hogy az őt fejét simogassa meg, és mindenkivel kezet kellett fogni. Ennyi gyönyörűséget, villogtak ezek a csodálatos fekete szemek, és kivétel nélkül mindenki mosolygott. Tudjátok, hogy egyetlen gyerek nem mosolygott, csak mindig oda jött, meg kellett simogatnom, egy olyan, akinek amerikai volt az apja. Tehát valószínűleg egy kicsit ki is közösítik, egy ilyen szomorú arcú, gyönyörű csoki srác volt. Mit jelent a Mzungu? A Mzungu szuahéli nyelven azt jelenti, hogy vándor. Amikor a kolonialisták megjelentek 300 évvel ezelőtt, akkor őket nevezték el Mzungunak, amelyet nagyon pejoratíven, nagyon bántóan tudnak mondani, és nagyon kedvesen. Hát én, nekem a második jutott, mindig hála a jó égnek, és én ezt minden nap megéltem, de az utcán is. Hát majd elmondom, hogy a piac, amikor meglátok, az egész piac üvöltözött, hogy Mzungun állam vásárolj. Hát ott közel-távol én voltam az egyetlen sápadtarcú. Mehetünk? Igen. Száradt a kukorica, és kiraktam nekik ezt a fejet. És akkor azt mondtam nekik, hogy gyerekek, itt van ez a fej, és ettől kezdve estig azt csináltok, amit akartok. Mutassátok meg, mit tudtok. És akkor jöttek ezek. Mehet? Igen. Ezt már mindig csinálták. Ő Keker, róla nagyon sokat fogok beszélni, ő 9 éves, és ő az apjává fogadott. Akkor itt mondom el, Gábornak ez is talán rendkívül érdekes lesz. A legrosszabb gyerek volt, és az utolsó, mindig a kezemet fogta. Az utolsó este azt mondtam, hogy Keke, kérdeztem, hogy milyen volt ez a 40 nap. Erre ő azt mondta, hogy rossz. Mondom, miért rossz? Azt mondja, mert holnap elmész. Elrepültem, 2 órája voltam otthon, pakolunk a feleségemmel, mármint a bőrönybet kipakoljuk, megszól a telefonom, a Sister Rachel hívott, és egy videóhívás volt. És 100 gyerek üvöltözte, hogy hiányzol, nem 110. Kekével az élem, és a Rachel este visszahívott, és azt mondta, András, te nem fogod elhinni, de amikor hajnalba kivittünk az állomáshoz, a Keke, aki mindig mindenhonnan meg akar lógni, ami íma, egyedül a templomba jár el szívesen, azóta imádkozik, érted? Hát nyilván nem folyamatosan, azt jelenti, mit tudom, óránként megáll, és hangosan imádkozik, érted? És akkor hagyta abba, amikor meglátta a mobiltelefonon, hogy megérkeztél épségben haza és biztonság. Szóval ennyi szeretetet én az életben nem kaptam soha. Tehát én nagyon sokat adtam, de sokkal többet kaptam. Ez a lányok szállása, egyszer mehettem be, nem, behettem, mert volna többször, csak egyszer mentem be, a 14 év fölötti lányoknak, hát ez egy luxus lakásod. Tehát 3-an laknak, nagyon helyesek és nagyon tiszták, nagyon kulturáltak, mehet. Igen, focipálya, ez csak azért focózta, hogy rengeteget imádnak focizni, ez egy gyönyörű, rengeteg ilyen fa van bugenvilliával befuttatva. Mehetünk tovább? Igen, Bura. Két részből áll, a Bura Station, az 6 kilométerre van innen, ez pedig a Bura Mission. Itt van egy szegény falu, meg iskolák és egyházi intézmények, és nézzétek meg, nem tudom, hogy el tudjátok olvasni, lehet, hogy onnan sokkal jobb a kép, mint innen. Ez a falu hotelje. Na most hát szerintem egy ágy biztos van benne. Igen, ki van, hogy hotel. A következő képen, igen. Mama Caro Hotel. De a következő, azt is nagy is ki, légy kedves, az nagyon bájos. Igen, nagy is ki, légy szíves. Igen. Most tele van ilyennel. Tessék, nézzétek meg.
beauty shop and cosmetics. Na most csináltam egy majd lesz róla kép, egy agyagfejet, és szóltam a nővérnek, hogy tudna szerezni meg a Mother House-ból egy hajszárítót? Erre ott volt egy másik nő, és röhögögörcsbe törtek ki. Azt mondták, hogy hát Andrew, segítünk, megadjuk a címet, megmondjuk, hogy hol van, innen 31 kilométerre van Matate, ott van egy fodrászat, és ott van egy hajszárító. Úgyhogy hát ilyenekről, hát ott szó sincs. Viszont ennél sokkal vacakabb épületre, tudjátok, mi volt kiírva? Bura Financial Center. A burai pénzügyi központ. Óriási. Igen, mehet. Életem legszebb képét, egyik legszebbet így csináltam, nem ez, az lesz a könyvborítója. Hajnali 5:30. A gyerekek 7:30 járnak iskolában, és a kisebbek 3-ig, a nagyobbak 4-ig vannak. Hajnali 5:30 a konyhába porridzsot isznak, minden reggel csak ez van, csak porridzs, és nem volt áram, ez gyakorta volt. És a szakácsnő zseblámpával világított, nem ránk, csak úgy. És akkor én észrevettem, és azonnal elkezdtem lövöldözni, mehetünk tovább. Hát ez lesz a borító. Ennél több semmi nem kell. Ha kinagyítod, légy kedves, nézzétek meg az arcát. Ő Judy, ő 5 éves, és a Keke testvére, a 9 éves, aki apjával fogadott, és ők azt hiszik, hogy testvérek. Na most ez igaz, csak féltestvérek, ugyanis az anyjuk Voiba prostituált és narkós. Egyetlen egyszer nem kérdezte meg, hogy hol vannak, azt se tudja, hogy hol vannak. Tehát a Tajta tartomány úgymond lefoglalta ezeket az édes gyerekeket, és azonnal vitte az árvaházban, és a nő pedig ott él, mint prostituált az utcán. Nézd ezt a szemeket. Hát ennél több nem kell a könyvborítójára, hogy mi is az, hogy árvaház. Mehetünk tovább. Igen, Konszoláta, ez volt az első rajz. Hát őt az... Ne lerajzolni! Hát ez sehol nem volt. Egyébként imádják a mobiliát, és neki volt, és állandóan a gyerek... Ja, 3 napja, nem. Műpában voltam vasárnap egy koncerten, és le volt halkítva, és nézem, hogy hív a Konszoláta. Puff, gyorsan letette, láttam. Azonnal rájön, hogy sorry András, a gyerekek elcsorták a telefonomat, és veled akartak beszélni. Hát neki 2-szer kellett pénzt, vagy 3-szor pénzt adni, mert úgynevezett kreditet kell, ami nagyon olcsó, venni, de nem volt rá pénze. A kreditvétele egy kódot kapnak, és azzal tudják meghosszabbítani a telefonhasználatot. Igen, a legjobb fej, Sister Odilia, tőlünk 200 méterre volt egy olyan ház, ahol két nővér volt, és ők a kisapácákat képezték 2 évig, ott vannak 6-an, és utána mentek Mobaszába, az Apáca Egyetem képzőbe. Meghívtak vendégségbe, mindig megkajáltattak gyümölcsökkel, meg minden ördögpoklával, és akkor megláttak, elkezdtek táncolni, és 2 dal, amelybe úgy készítették elő, hogy mindegyikbe beleszülték azt, hogy Welcome András from Hungary. Eszméletlen jó fejek, állandóan táncolnak és énekelnek, mehetünk. Mehetünk, hát itt a földön tanulás, igen. Ez a farm, mehetünk tovább. Ja, meg kellett tanultam, lesz róla kép, lehet, hogy a következő lesz. Egy mangófa alatt vagyok. Egyébként állat, 3-szor láttam majmokat, mert a mangót, meg sok, rengeteg banán van, azokat lopják. A mangót meg a banánt, és ha megközelítettem őket 100 méterrel, akkor sikítva, veszekedve egymással rohantak el az ördögbe, ekkora pici majmok. De egyszerűen 15-20 volt. Mehet? Hát itt kezdtem el tanítani, addig nem csinálták ezt vele, és ezt a csodát itt kezdem el tanítani, és a végén, az utolsó héten már a 2 isteni édes kis lábán járt. Mehetünk? Igen, elmentek iskolába, és kukorica hántás volt, mint a fonóban majdnem, és amíg iskolába voltak, addig én kukorica szájból csináltam nekik egy kis kunyhót. És az egyik 18 éves srácsa Peter, illetve a Paul, akinek most éppen próbálunk segíteni, mert az élete álma, hogy szakács legyen, banánháncsból beáztattuk, és a tetejét azzal
fogtam össze, megszáradt, hóterős volt, úgyhogy egy hónapig kibírta, a mobil lett, tehát a gyerekek ide-oda vitték. Ez azt mutatja, hogy amikor elfoglalták, mondjuk két gyerek bele tudott bújni, csak egyszerre tizen akartak bele bújni. Mehet. Keke. Kekének az volt a vágyám, hogy legyen egy autója. És azt kérte, hogy csináljak neki egy autót. És csináltam neki egy autót, egy vizes palackból, és négy darab kupakból. És neki ez volt a mennyország, két napig ezzel játszott. Mert Konszoláta napi 3 órát mos. 26 gyerekre, ha a nagyok elmennek, akkor marad csak 18, és most próbálunk venni az alapítvánnyal 2 darab tárcsás mosógépet, mert az automata mosógépet az ott lehet. Egy. Nem is használnák. 2 a víznyomás miatt lehetetlen. Áram van persze. Áram és víz van. És ők használják és isszák a helyi vizet, én persze nem. Mehetünk? Vezetékes víz, az rendben van. Ő Peter, ő Nairobiba szociális munkát tanul az egyetemen, most másodéves. A másik az egyetlen, aki nem beszélt angolul, de a világ legkedvesebb emberről a farmon dolgozott, mindig mosolygott, odajött, mindig akarta, hogy pacsizzunk egyet, és az ő feladata volt, hát akkor voltunk ott 35-en, hogy egy héten levágjon egy tyúkot, mert az is volt. Most hát el tudják képzelni, hogy 35 embernek bőségesen elég volt egy tyúk. Mehetünk? Hát itt megint egy szelfi a mzungu. Amikor megláttak és rohantak oda, hogy na akkor simízzem őket. Mehetünk? Igen. Hát ez volt a konyha. Fával tüzelnek, és a másik nagy élményem, azt mondta a sister, mert ömlött a füst állandóan, mert nem jól tolták össze a csöveket. És mondtam a sisternek, hogy valamire örülök, hogy nem betegszik meg senki, de hát ez szörnyű, hát ez lehetetlen. És a mobilomba benne van, itt nincs. 10 nappal az eljövetelem után küldött egy képet, mert addig azt mondta, hogy nincs rá pénz, gyönyörűen felújították a konyhát. Teljesen új. Padozat van, mindent felújítottak. Úgyhogy nagyon örülök, már ezért értelmes volt kimenni. Mehetünk? Igen. Ugali tesznek, majd lesz kép róla, ezzel a zölddel én nagyon megszerettem, ilyen ipari mennyiséget csinálnak minden nap. Ez a kínai kelesz hasonló, ők termesztik folyamatosan, valami, nem tudom, hogy fűszerezik, isteni finom, én nagyon megszerettem, és nagyon-nagyon egészséges. Nincs magyar szó rá, tehát itt Magyarországon nem is, meg angol szó sincs rá. Igen, mehetünk. Piac, ez csak azért, ez úgy néz ki, mint egy ázsiai piac, és itt zunguztak meg, hogy gyere ide, zungon, áram vásárolj. Mehetünk. Kétszer kaptam, de csak a felnőttek, a gyerekek never, soha. Ezek apró halak, mint a franciák, ugye, és megsütik, étófinom. Kétszer tiszteltek meg azzal, hogy kaptam ezt a kaját, mehetünk. Egyébként 5-6 féle kaját ettünk. El is fogytam 3 kilót, nem baj. Igen, a szakácsnő és a Frederick, én vettem egy ilyen dobótálat, gyakorlatilag jövő héten jön hozzám a Fegya, ugye a Klecmer király, meg a Radnóti Zsuzsi, az Örkény özvegye, a barátaim, mert ők egy meglepetés partival búcsúztattak el az utazásom előtti este, tündériek voltak, és nekik csinálok egy kenyai estét. Ezt a bablevest fogom megfőzni, a világ legfinomabb bablevest, de ez az egyetlen dolog, ami nekem ott igazán ízlet, és csapátit fogunk csinálni, vagy fogok, majd elmondom, mi az, hogy csapáti. Mehetünk? Az ott a világsztár, a csapáti. Igen, iskola. A Sister Irene, vele 2 naponta levelezünk, a dobos apáca, ő az iskola igazgatója, 120-an járnak, 117-en pontosan járnak ide. Én megnéztem az angol tesztjeiket, hát a magyarok megbuknának, viszont egyáltalán nem foglalkoznak irodalommal, történelemmel, természettudományokkal, és némi filozófiával, mert például egy órán keresztül kellett 12-13 éves lányoknak magyaráznom, hogy mit jelent az, hogy sztereotípia, mert másnapra erről egy oldalas eszét kellett írniuk. Angolul tanulnak, és minden negyed évben egy napot rendeznek, nekem mázlim volt,
Minden osztály előadással készül, egy 20 perces előadással, beöltöznek jelmezbe, ott mindenki táncol. Ott mindenkinek jó hangja van. És a Sister Irene a környék legjobb dobosa. Ami annyit jelent, hogy ott körülbelül, mint itt a Gábornál, másfél óra egy istentisztelet, és annak a 25%-át, úgyhogy Gábor, javaslom neked is, énekelnek és táncolnak. És hát pap kezdi a táncot persze, és utána a gyülekezet mindenki táncol, és a Sister Irene a dobos ott is. Három hangszer van, a dob az övé. Mehetünk. Következő. Nem nagyon látjátok, a Sister Rachel nagyon rendes volt, beállított, és azt mondja nekem, hogy András, a templomba találkoztam egy barátnőmmel. Hát az a barátnő egy éhező anya a gyerekével. A gyereknek nincs egy cipője, az egyik lábán van egy szakadt papucs. Nézzétek meg, nagy is kilétkedves az arcát a nőnek. Minden rajta van azon az arcon. Nézzétek meg. Ezek éheztek. Hát persze. És a Sister meg a konszonáta elcibálta őket, visszajöttek egy óra múlva, és megjelent Sába királynője a királyfival. És a kisfiú nem akart elmenni. Mert fölöltöztették őket, lefürdették őket, megetették őket, és utána két napig járt a nő segíteni kukoricát morzsolni. Mehetünk. Hát ezen az arcon minden rajta van. Ő keke, aki apjává fogadott, aki borzalmas rossz, de mindegyik sérült, és soha az életükben ezt nem fogják elfelejteni, ezt nem fogják kinőni. Nézzétek meg, amikor fáradt, egy pillanatra lehajol, vagy lefeküdt, nézzétek ezt az arcot. Azt ezeket a szemeket, nagy is rá, légy, hogy kedves, minden ezen az arcon rajta van. Nézzétek meg. Minden. Hát ezért volt onnan nehéz eljönni, és ezért fogok visszamenni. Mehetünk tovább. Igen. Ezt föltettem a Facebookra, ez a mambo volt. A mambo és a jumbo az ugyanazt jelenti, hello. A mambóra mambóval kell, nem, poával kell válaszolni. Ha valaki jumbót mond, arra pedig jumbóval. Mi a különbség? Az egyik informálisabb, a mambo a közvetlenebb, és a jumbo a formálisabb. Ő Angel, majd mesélek, 3 éves, ő Marcelino, aki egy csoda gyerek nekem, és ott hátul van egy lányról, a külön mesélek, mert ő története a leghorisztikusabb az árvaházban. Mehetünk. Igen, itt a Cheryl Blessing, aki 11 éves, és gigantikusan okos lány. Feltűnően okos, és amikor rajzolni tanítottam őket, akkor mondtam, hogy hoztam egy poharat, hogy rajzolok egy kört, és mindenki abból a körből fejezze ki magát, hogy mit lát benne. Hát Blessing lerajzolt engem. This is András, art by Blessing Cheryl. Mehetünk. Hát ő az én csodám. Nem biztos, hogy nehezem elestem, mert gyönyörök a kenyai hölgyek, de én mindent megtennék, hogy őt idehozzunk, csak ahhoz el kellene vennem egy kenyai nőt. Ugyanis Kenyából csak akkor lehet örökbe fogadni, ha a házaspár egyik fele kenyai állampolgár. Mehetünk? Itt a templom. Tehát mondtam, 4-en jöttek Máltáról, egy ilyen karitatív szervezet, ők is ott voltak egy napra, ott voltak a templomban, és hát itt mindenki táncol meg énekel. Mehetünk? A következő, ő az én kis drágám, a Caroli, és egy hétre jött egy 6 éves gyerek. És egy nagyobbik gyerek szólt, hogy amiért a szúnyoghálót ráteszitek a Carolira, érzem, hogy bekakilt. És ez a hat éves gyerek, nem szóltak neki, hanem ő ugrott, és megkérdezte, hol a pelenka, és ő most bepelenkázza azt a gyereket. Nem felnőtt, nem nagyobb, nem kellett kérni. Ő kérdezte, hogy hol a pelenka. Döbbenetes. Mehetünk? Hát így alszanak. Hárman alszanak fönt az emeletes ágyon, lent 4-en, de az nappal nincs ott, az egy szivacs. Nappal fölveszik, este lerakják. Mi a megdöbbentő? Fönt van Marcelino, aki ül,
Minden második este minimum, én a gyerekektől elbúcsúztam, 9:30 felé, oda mentem, szopiszta a jobb ujját, bal kezével simogatta a fejemet, és nézett a szemembe szó nélkül. És mindez addig volt, amíg vagy én el nem mentem, vagy ő el nem aludt. Tudják, mennyit álmodok róluk? Sokat. Majdnem mindig. Mehetünk. 4-szer főztem nekik. Elmentem és vettem 5 kiló marhahúst. Az 5 kiló marhahús ára hajszál pontosan megegyezik egy általános iskolai tanár 2 heti fizetésével. Ezért ők gyakorlatilag húst szinte soha nem látnak. Óriási siker volt, itt gulyást csináltam, mehetünk tovább, látjuk, ahogy kajálnak. Na, csapati. Akkor a csapatit mondom. A csapati olyan, mint a magyar palacsit, azt is csináltam, teljesen rosszul voltak tőle. A csapati annyiba különbözik az indiai nántól, hogy ez tök mezitlábas, kukoricalisztből van, só, olaj, összegyúrják, 1 órát hagyják állni, és utána, mint a palacsintát kisütik, erre van 2 darab, ilyen speciális csapati sütőjük. Ha nekiállnak minden héten, akkor csinálnak 150-200 csapatit. Én egyet bírtam csak megenni, mert vastag, és a drága kis keke az orrom előtt megevett 3-at. Hogy hova fért bele? Fogalmam sincs. Mehetünk? Hát, következő, így néz ki. Ott van a 2 kis csoda, és ott van, majd róla külön mesélek, Jemima, ő egy masszáj lány, és éppen a 2 gyereket eteti. De ott nem azért, mert az Jemima feladata, hanem az a gyerek eteti, aki éppen ott van. Nem kérdezik, meg semmi. Ez a világ legtermészetesebb dolga. Egymás között totális szereposztás van, melyik nap ki mosogat, ki szolgálja fel a kaját, mind a gyerekek csinálják. Mehetünk? Hát itt egy este, minden este, és nézzék ezeket az arcokat, és a körülményt. Mindenki nevet. Mindenki nevet. És imádják a konszolátát, konszoláta hagyja magát, ölelgetik, és a konszoláta itt alszik, mert 3 gyerek vele akar aludni. És itt kell 4 órakor. Mehetünk. Iskola, az igazgató megengedte, vizsga volt, és amint bementem, a gyerekek fölugrottak, és welcome, welcome, és énekeltek, és szóval szuperek. Egész jó az iskola, tök jó. Mehetünk. Német. Egy német, igen, így néz ki, egy német alapítvány, egy magánalapítvány segíti az iskola működtetését. A bérekbe a Tájta alapítvány. Mehetünk? Ő a Sister Irene, akinek olyan elképesztő a mozgása, hogy az valami hihetetlen. És nagyon okos, nagyon képzett. Tudjátok, hogy mit csinált? Múlt héten felírt nekem, és azt mondta, hogy András, tudsz segíteni? Hogy az októberi nap, tehát amikor van ez az ünneplés, nincs rá pénzünk. És mondom neki, hogy mennyi pénz kellene. Hát azt mondja, egész napra jelmezek, stb. Aztán mondtam a tajtásoknak, hogy hát ezt oldjuk meg, nem hiszem, hogy ez gondot jelenten az alapítványnak. 300-350 dollár. 100 000 forint. 117 gyereknek egy napos program. Jelmezek, kaja, stb. Mehetünk. Hát így zajlik ott az élet, kukorica, gyerekek megjelennek, nem hívják őket, leülnek, kukorica morzsolás. Most én mindig beültem közéjük, hát én ugye sportolok a mai napig is, 1 óra után én majdnem bepisíltem már, mert az újbegyeim fájtak. Ezek a gyerekek 3-4 órát énekelve csinálták. És nincs eszköz, egy vacak kés van, de az se a gyerekeknél, a gyerekek kézzel. Csak a konszoláta megbontotta a kukoricát, és a gyerekek vették le. Mehet? Hát itt az én drágám, éppen bement a csajok szobájába, és kicsort 2 cipőt. Mehet? Nézzétek meg, nem volt ott a sister, aki sokkal szigorúbb, nem enged meg ilyet. Bocsáss meg, nagy ist ki, és a bal oldal itt az én kis drága Carolim kézzel tömik be a tésztát. Nem volt olyan mennyiségű kaja, amit bármelyik gyerek meg ne tudott volna enni. Nézzétek meg. Nézzétek meg. Hát szóval. Oké. És ők állati szerencsés helyzetben vannak. Mert van enni. Meg van fedél a fejük felett. Hogy milyen az egy dolog. Tessék?
Igen, igen, igen. Alapvetően ők vékonyak nem a kaja miatt, hanem alkatilag, genetikailag. Vékonyak, alacsonyabbak, mint mi, általában a 90%, és állati izmosak. Nagyon inasak és izmosak. Mehetünk? Hát ő meg a világ szép sába királynője. Én ott mondtam neki, hogy mondom, Catherine, te a kenyai Madonna vagy. Ő 21 éves, egy hónapra ment oda segíteni a gyerekeknek Kenyán. Barátnője ott van a árvaházban. Ő ruhatervezést tanul, az apja etióp, hát abszolút a gyönyörű pofián az látszik, etiópok gyönyörűek, és a papa pedig, mama kenyai. Mehetünk? Na, ez a kép. Két nap alatt tudtam rávenni, mert a napi rutint eszméletlenül csinálják kérdés nélkül, de ha én plusz feladatra kértem őket, nem azt mondta, hogy te csináld, hanem csináljuk. Na, az nehezen ment, viszont ha elkezdtük, akkor döbbenetes. Megállás nélkül órákat dolgoztak. Ugyanis itt évekig ez a farmhoz vezet, az óvodából itt legalább 8-10 gyerek jött le, mert ment a hegyekbe, borzalma, hát a hegyekbe laknak fönn, és állandóan a fenekükön csúsztak. És mondtam, hogy csinálunk egy lépcsőt, megtanítom, hogy hogy kell csinálni lépcsőt. Egy másodperc alatt megértették, és én elkezdtem csinálni, és utána ők csinálták, mint a gép. Egy óra alatt megcsináltuk a lépcsőt, és utána mindenki delegációba járt oda a környékből megnézni, hogy van lépcső az árvaházban. Mehetünk? Hát ez az, amit mondtam, hogy a Ringo Csipelyú apáca itt éppen labdázik a gyerekekkel. Írtó kedves és jó fej. Mehet tovább. És a környék gyönyörű. A Bura Girls, ez egy elitiskola, ide a tehetős középpolgárok. Na most Kenyáról tudni kell, hogy 57 millióan vannak, azt mondtam talán már, és 5% mondjuk a felső és a középosztály, és 95% a pauperizálódott, elszegényedett. Na most ezek a lányok az elithez tartoznak, észrevettek engem, a templom mellett sétáltam, és kérték, hogy hadd beszélgessünk. Állati okosak, tökéletes angolsággal, mosolygósak, és kérték, hogy fotózzam le őket. Mehetünk? Hát ez egy kép, ugye mindig a konszolátán is lógnak. Mehetünk? Igen, hát itt a lány ugye, aki ruhatervezést tanul, ez a nagyon szép lány, és a barátnője, aki pedig ott lakik az árvázban, ő a legidősebb a lányok közül. Mehetünk? Ez egy másik vasárnap, tehát jöttek a srácok, fél nap, dolgozás, táncolás, ajándék, és a mi gyerekeink ilyenkor mindig viszontatták műsorral. Viszonozták műsorral. Mehetünk? A következő missziónk az, én most beszéltem idejövet az MSZ-ével, az elnöknővel, és valami miatt megmerem ígérni, hogy biztos, hogy karácsonyig meg fogjuk venni nekik a mikróbuszt, egy használtat. Ugyanis durván 35 emberre itt egy darab szakadt, vacak Toyota van, ebben 8-an ültünk. Én selfit csinálok, látszik a fejem, és a legokosabb kisaj, a Blessing, az végig az ölemben ült, hát így fértünk be 8-an. Mit csinálunk? 51 kilométerre van Voi, és elmentünk állatsimogatóba. Mi voltunk az állatok. Ugyanis van egy magyar utazási iroda, aki beteszi a programjába, hogy kis állatokat fogtok majd látni, ez nagyon csúnya megjegyzés részemről, tehát, hogy találkoztok majd árvaházból gyerekekkel, és akkor mindenki hozott valami vacak kis ruhát, meg a fene tudja mit. Egy kórháznál találkoztunk Voiba, ez kétszer fordult elő, az első társaság, ennyi hiperbunkom, 20 magyart együtt én ritkán láttam, a második nagyon normálisak voltak, ott orvosok voltak, de ez egy állatsimogató volt. Tessék, én mutattam be a gyerekeket, abszolút nem értették, hogy én mit keresek ott. Meg hogy maga micsoda, misszionárius meg. És a gyerekek tök unott pofával, tehát a sztereotíp módon lenyomták a három számot, és akkor tudták, hogy ezért mind a kis állatok, akik ugrálnak a karikán át, ezért majd kapnak valamit. De annyit elértem, hogy egy nagyon kedves idegenvezető, nagyon jó fej srác, kenyai felesége van, fél évet ott, fél évet itt,
És én mondtam neki, hogy figyelj ide, 3000 shilling kőkeményen, odaadott szépen a sisternek a benzinköltséget. Nem is vitatkozott, 5000-et adott, mondom, helyes. Mehetünk. Na, itt az állatsimogatás. Bocsánat, itt van egy kép. Menjünk vissza? Itt van. Édeseim itt táncikálnak, ezek ott körbálják, bár rossz indulatú vagyok, mert ez a második nagyon-nagyon normális csoport. Az első katasztrófa volt. Mehetünk. Hát így főznek a két srác, a Paul, akiből most szakács lesz reméljük, és a másik a Peter, aki most már Nairobiban másodéves. És éppen ugali, akkor elmondom, mi az ugali. Minden nap ipari mennyiségű ugalit csinálnak. Én egyszer kóstoltam meg, és megfogadtam az életbe többet soha. Nem igaz, de egyáltalán nem ettem. Minden nap ezt, és kézzel eszik. Az ugali kukoricavízből készül. Ez a titka az ő túlélésüknek, Afrikának. Ugyanis a kukorica energiai szénhidrát tartalma duplája, mint a búzaliszté. Ez, amikor megfőzik, ez pont ugyanúgy néz ki, mint egy teljesen megmerevedett, sűrű tejbegríz. Csak ez hótfehér, a puliszkával ellentétben, ugye a sárga. De akkor ez puliszka. Egy pici sót raknak be, imádják, ez semmi íze nincsen. Semmi. Erre rakják a zöldet, és gyakorta semmi más, ez a kaja. Ez a kaja. Ez az ebéd. Vagy a vacsora. Krumpli? Hát ha két hetente egyszer krumplit kapnak, akkor tapsika van. Hát persze. Mehetünk? Hát ez a másik kedvenc fám, ez egy 400 éves fa. És go to the river. Amikor két naponta vittem őket a folyóhoz, csak én vihettem le, 10-12 gyereket, ez életük élménye volt. Én ennyi boldog gyereket soha az életemben nem láttam, hogy amikor lementünk a riverhöz. Itt éppen megyünk, mehetünk. Következő. Ember nem volt olyan ideges, mint én. Persze kívül mosolyogtam, ugyanis. Fogalmuk nincsen, hogy mi az, hogy túló, kotis csíz, semmit nem ért. Nem tudják, mi az, hogy sajt. A nővér tudta, de a gyerekek nem is láttak sajtot. De volt tej. Mondom a sisternek, mert mindenre nagyon spórolt, minden kulcs nála volt, hogy kellene 5 liter tej. Hát, hogy mire kell? Mondom, csinálok kotis csíz, hogy mi a kotis csíz? Hát mondom, hogy meglátod. Fogalmam nem volt, hogy készül a túló. Na de hát miért volt nekem 15 gigabájtom? Rögtön megnéztem az interneten, másnap bementem Voiba, és vettem ecetet. Hát én ott tudtam meg, hogy a túrót ecettel csinál. Fogalmam. Én imádom a túrót, fogalmam nem volt róla. Melegíteni kell, stb. Stb. Ember nem így izgult úgy, mint én, hogy én fogok túrót csinálni, és csináltam. És a Paul, aki szakács lett, amikor megjelent a túrra, nézzék meg az arcát. Hát ő azt hitte, hogy Isten vagy Jézus jelenik meg előtte. Abszolút. Mehetünk tovább. Tessék. A szűrő Voiba vásároltam, és ott nincs műanyag zacskó, hanem ilyen papírszerű zacskó. Hát ott szűrő, túró. És akkor én ebből a bevásárolt szatyorból csináltam. Tökéletes. Szabadalmaztatni kéne Magyarországon. És ez volt a szűrő. Az ember elképesztő, hogy mi mindent meg tud csinálni a létező legprimitívebb körülmények között. És itt van a drága kekém, amikor meglátta a túrót, megcukroztam, és úgy ették, mint az édességet. Mehet? Átmentünk egy napra Tanzániába, és Maszáj falvak mellett mentünk el. Hát itt a Maszájuk. Róluk külön mesélek majd. Ugyanis amíg képet váltunk, minden este 10 órakor, ettől lesz szerintem életem legjobb könyve, mert mindenki, aki olvassa, azt fogja érezni, hogy azt csinálom vele, amit most csinálok. Hogy nézzük a képeket együtt, és csak neki mesélem el. Mert este 10 órakor mindig felmondtam a nap történéseit, és ebből van 39. És ez kész vagyunk az anyaggal, a szerkesztéssel teljes mértékben jövő hétre, és amire nagyon büszke vagyok, hogy 4 napja aláírtam Kína egyik legnagyobb kiadója elnökével itt Magyarországon egy szerződést. Más miatt voltak itt, ezért is itt voltak. Megvették szándéknyilatkozattal a kínai jogot és a világértékesítési jogot. Decemberben megjelenik, magyarul november 15-én jelenik meg,
december 10-én angolul egy amerikai alapítvány megkeresett, és 4000 dollárt fognak adni, tehát már fordítják, az elejét már ott van, és most innen megyek ki a vásárra, mert törökökkel tárgyaltam, mert ezt a Nemzetközi Könyvfesztivált hárman alapítottuk annó, és Isztambulban akkor még az Egyesülés elnöke voltam, én hívtam meg őket, hogy legyenek díszvendégek, hát ezt nem felejtették el, és úgy néz ki, szerintem 90%, mert itt van a minisztérium kiadói főigazgatója, és vele kell találkoznom délután, hogy törökül is meg fog jelenni. Mehetünk! Mehetünk. A masszájuk vagy állattenyésztéssel, vagy tó közelében halászattal foglalkoznak. Mehetünk. Megyünk egy nemzeti parkon keresztül, hát ott háttérben egy elefánt, de lényegtelen. Mehetünk. Hát igen, igen. Hát, így jönnek a masszájuk. És mosolyognak. Bocsáss meg, nagy is ki. Megláttak bennünket. Itt elmondom, van egy fantasztikus dolog. Bevezették a falvakba a vizet, és dráma történt. Miért történt dráma? Ugyanis évszázadok óta a nők a fejükön agyag vagy műanyaggal járnak a vízért. Bevezették, és tragédia tört ki. Miért? Mert ez a vízhordás általában 2-3 órányi idő volt, és ez alatt beszélték ki a pasiaikat, a férjeiket, és az összes női problémát vagy örömöt. Ahogy bevezették a vizet, ez megszűnt, és megszűnt a szocializációs millió, a kommunikációs tér. Megszűnt. Ez volt az agórájuk. Leírta egy amerikai utazó, amit persze ott lehet tudni, hogy látott egy nőt, aki szerinte 50 literes, hát biztos nem annyi volt, annyit nem lehet, fején vitt vizes műanyag vizes valamit, megállt az autóval, átadta a feleségének a kormányt, és elvette a nőtől. Tudják, mi történt? Attól kezdve őt nem tekintették férfinak. Ugyanis ez a nő dolga. Tőle nem lehet elvenni. Tőle csak egy nő veheti el. Mert aki elveszi, az nem férfi. Szóval ezek olyan mély kulturális gyökerek, hogy hihetetlen. Mehetünk, és nézd, mindegyik nevet és integet. Ez Vatate, jöttünk vissza Tanzániából, hát ez katasztrófa volt. Ez a főtér. Ha egy picit ránagyítasz, akkor láthatod, hogy néhány köbméter szemét van a főtéren. Igen, húzd el erre, légy szíves, itt meg látjátok másik oldalra, légy kedves, igen. Ott van cukornád alul. A pasi árulja a cukornádat, és az a kedvenc csemegéjük, hogy oda mennek, levág egy fél liter, vagy fél méteres darabot, és ezek mint Robinson szájjal elkezdik tépni, kiszívják a nedvességet, és ottól vannak, kiköpik a rostot. Ez a kedvenc csemege. Olyan, minthogyha jégkrémet vennénk itt a ÖMV-nél. Mehetünk. Ja, és ott mellette árulják a kajákat, persze. Igen, ott mögötte. Sister Irene szülinapja volt, lerajzoltam őt is nagyon boldog volt, és a gyerekekkel mentünk busszal, és hát persze meglepték a tanártársak, ő meg rögtön fölvágatta, és odaadta a gyerekeknek a tortát. Mehetünk? Hát, ezen nagyon kell gondolkoznom, hogy beletehetem-e a könyvbe. Lehet, hogy beletehetem, vagy egy csoportképben, ahol ott van Josefa. Josefát évekkel ezelőtt úgy vitte el a kormány, hogy a szüleit megölték, az apját, anyját, és ő volt az egyetlen szemtanú. És nem fogták el a gyilkosokat. Tehát magyarul az árvaházba rejtegetik, hogy nehogy megtalálják őt, mint élő szemtanút. Tehát ezért beszéltem a sisterrel, hogy hát ha főleg, ha megjelenik Szuhajéliül, akkor nem biztos, hogy célszerű lenne ezt a gyönyörű pofit betenni. És mindig kapuszniba járt. Mindig. Tehát az egész életében ő kapuszniba fog járni. Mert ez az élete. Ő a legzárkózottabb, egy esetben nem, amikor kicsikkel van valami. Lementünk a folyóhoz, és megcsúszott az Angel. Nézzék, mit csinál. Azonnal fölkapta, és vitte a hátán haza. Szóval ezek drámai dolgok. Mehetünk? Hát az életem egyik legjobb képe, az én kis drága Marcelinom, leviszem a folyóhoz,
nem tudom, hogy látható-e a száz vízcsepp, örömében, ahogy beleállt a vízbe, elkezdte csapkodni magára a vizet. Láttatok ilyen örömet itt Magyarországon? És annyi, hogy lejöhettünk, vagy lemehettünk a folyóhoz. A szolidaritásukról van a Ruti. A Ruti 11 éves, nagyon okos, és időnként teljesen explodál, barátságtalan lesz, kiabál. Ő is rettentő sérült. Hát ilyen szörnyű helyről jöttek. És vittem le őket a folyóhoz, és fényképeztem. A Ruti elkezd kiabálni, mondom, Atyaisten, bekattant a Ruti. Következő történt. Oda rohant, és lerángattak. Ugyanis én nem vettem észre, hogy egy szafari hangya útvonalba állok. Ők észrevették. Hosszú gatyába voltam, lementem a folyóhoz, és abban a pillanatban a gyerekek vagy 50 hangyát kézzel leszedtek rólam. Hát kettő megcsipett, csibész dolog. A legszörnyűbb dolog, erről nincs kép, egyik este 9:30 egy kis fehér kutya volt a házban, 3 kutya volt, elkezdett sikítozni, és mondtam a kekének, hogy nézd már meg, hogy mi a baj, mert meg volt kötve. És rohan vissza a kekemhez itt lám, hogy azonnal menjek. Oda mentem, én még ilyen Hitchcock az lótúró. 3 millió hangya lepte el a kajáját és a kutyát. Ha nem veszük észre, egy órán belül megfojtják. Mert ugye a légzőszervekbe bemennek és megfojtják. Különben ezt írta le Schweitzer, hogy ez volt a legrettegettebb, amikor jött a hangya áradat, semmit nem lehetett velük tenni, csak menekülni. És azt csináltuk, hogy én be akartam menni, a gyerekek visszarántottak, én nem megyek sehova, bement mezitlába keke, kihozta a kutyát, leteperték, és 3 órán keresztül a kutyáról egyesével leszedték a hangyákat. És amikor ezt elmeséltem, milyen a nagyképű idióta magyar, ezek a buták. Miért nem locsolták le vízzel? Mert annyira ostoba volt, hogy az nem tudja, hogy a hangyát te locsolhatod vízzel, még remekül úszik a hangya. Az csak kézzel vagy sprayvel, de ott kenyába hangyaírtó spray. Éjfélig, ameddig az utolsó hangyát le nem szedték, a kutya először 5 percig örjöngött, aztán rájött, hogy most az életét mentik meg. Hát szóval körülbelül ilyenek ott a viszonyok, és ilyenek a gyerekek. Mehetünk? Igen, mehetünk, itt apácák vendégül látnak, kaját adnak. Hát ő egy zseni. Ő szerintem a kínai Messi, kenyai Messi, a legjobb hangú, nagyon jól tanul, 17 éves, és reméljük decembertől egy speciális képzésen vesz, mert egy szponzor ígérte, hogy megfinanszírozza. Papucsba van, elkezdett dekázni, és 50-nél rám néz, azt mondja, csináljam még, mondom, majd tap. Hihetetlen tehetséges. Hihetetlen. És ez egy lyukas labda. És én elmondtam nekik, mert mindegyik kért valamit tőlem, hogy vegyek órát, vagy vegyek focit, bármit. És elmondtam, gyerekek, soha nem veszek senkinek semmit, de nagyon sokat fogtok tőlem kapni, de mindenki. Ez így is lett, tehát a kajától kezdve a csokik az annyi, hogy mindenkinek. És vettem egy bőrfocit. Először vettem 3 labdát, abból egy az egy nap alatt vége lett, 2 eltett a nővér, azt nem tudjuk hol van, majd előkerül, és vettem a bőrpocit, azért maradt a felszínen, mert látványosan oda mentem Petronillához az esti imakor, és így odaadtam, Petronilla, ez a tietek, és te vigyázz rá. Na most azt nem merte tőle senki elvenni, hát ez a cseh egy zseni. Mehetünk. Ezt csak azért mutatom, ahogy említettem, itt nem kell szerepet osztani, ez önmagában a szereposztás. A gyerekek mosogatnak, osztják a kaját, nem kell a felnőttnek szólni, ezt ők maguktól tudják. Mehet. És hát mosogatógép, amikor mondtam nekik, hogy mosogatógép, akkor írtó édesen rám néztek, és azt mondja, András, ne haragudj, magyarázd el, mi az? Hát fogalmuk nincsen. Ezt csak azért mutatom, mert napi 1-1,5 órát ezek a gyerekek ezt nyomták, mert fával tüzelnek. Szóval ezt se kell mondani. Azt tudják, hogy délelőtt 10-11 között favágás. Mehet? Hát ez az egyik legmeghatóbb kép. Nagyobb is, ki légy kedves? Igen. Megjött az a pasi, aki középen áll, teljesen feldíszítve, mindenféle szallaggal, színes fonattal, csokikkal. És megkérdeztem, mondom, írta jó fej vagy, de ki vagy? És azt mondja, én most kaptam meg a matematika tanári diplomámat.
Mondom, gratulálok, és mondom, hogy ide jöttél. Hát azt mondja, ha valaki átveszi a diplomáját, hova megy? A családjához. Ő 4 hónapos kora óta itt nőtt fel. Mert az alapítvány egyik célja, hogy akit lehet, majdnem mindenkit sikerül iskoláztatni. És hova vezetett az első útja? Ölelgették a gyerekek, ölgette a gyerekeket, és ipari mennyiségű édességet vitt nekik. Igen, ő az. Tessék. És nézzétek ezeket az arcokat. Hát ilyen a Földön nincs. Így örülnek, hogy az ő testvérük az diplomát kapott. Mehetünk. Ez csak esti, minden este az ima. Gyönyörű pofik, ott a zseniális focista dobol, mellette a masszáj, gyönyörséges kis Jemima. Mehetünk tovább. Ez hangulatkép. Az édes kis Caroline egyszer odajött az udvaron, és így a kezembe tette a kezét. Ez az egy tenyérnyi szeretet. Mehetünk. Itt agyagozni tanítom őket. 2 napig ment, aztán a sisztőr nem arult neki, hogy koszt csinálnak a gyerekek. Na most csináltam itt nekik szobrokat. Ez úgy működik, egyet sikerült hazahoznom, egy kisebbet. A folyóparton bányáztam, mert nem tudtunk más szerezni. Fantasztikus volt, először borzalmas volt, tele van apró kavicssal és növényi rosttal. Ugyanis ez az ottani építkezés alapanyaga. Persze, hogy városban másból építkeznek, a falvakban csak ebből. Másfélszer olyan súlyos, mint a magyar agyag. Iszonyú erős, ugye itt szalmát kevernek, ott nem kell semmit közé keverni, mert benne van. És én most ipari mennyiségbe hoznám be kamionnal. Először borzalmas volt vele dolgozni, ugyanis megcsináltam a fejeket, látjátok, mint a textúrát kinagyítjuk, olyan, mintha egy 2000 éves kőszobrot bányáztunk volna ki. Egészen hihetetlen. Egészen hihetetlen. 3 remekszerszámom volt, a 2 kezem, ja 4 akkor, mert 2 kezem volt, a bicskám meg a pipa szurkálom. Mehetünk. Mehetünk. Hát ez a Blessing, a nagyon okos lány. Nagy is kilét kedves, a 3 éves lánya folyóba így örül. Hát szóval hol van itt ilyen? Nézzétek. Semmi más nem történt, csak levittem őket a folyóhoz, és belálltak a folyóba. És hajókáztunk, mert papírhajót csináltam nekik, utána meg ők a dzsungelből hoztak pálmaleveleket. Mehetünk. Igen, itt a papírhajó, aztán utána már pálmalevél jön. Mehetünk. Itt egy 2 papot kellett lerajzolnom, mert minden nővérnek van egy lelki papja, és a 2 papnak valami évfordulója volt, és ezért rajzoltam le. Mehetünk. Hát a drágámmal reggelizem, Kerolivel reggelizem. Hát kis kézzel esznek mindig. Oké? Mehet? Hát a 2 csibész, a Keke, meg a Marcelino, ott meg hátul Paul, mindent egymásnak csinálnak. Minden. Itt éppen ő a háznak a fodrásza, a Paul. Lehetünk? Amikor kinyitattam a könyvtár szobát, akkor találtam olyan 40-50 darab angol könyvet, és szétosztottam a gyerekek között, hogy szerintem kinek mi jó. És az is egy nagy eredmény, hogy amikor eljöttem, akkor már 4-5-en olvastak. Tehát 4-5 lány olvasott. Mehetünk. Most már lassan közelítünk a vége felé, remélem. Jó, mehetünk, csak ez egy ilyen látkép. Majd mondom, hogy igen, a bőrfocit, megvettem a bőrfocit, és ők azért élvezik ezt rettenetesen, mert tulajdonképpen a csajok 2-szer annyit fociznak, mint a fiúk. Hát itt is. Egy fiú van, a többi meg lány. Mehetünk. Hát a folyó, és itt már nem papírhajó van, hanem konténerszállító hajóval dolgozunk itt már, pálmalevelek. Igen. Mehetünk. Ez az ominózus szoba. A televízió el vagyon zárva fémmel, egy fém szekrényben látjátok, és ha épp a sisztőr engedi, hogy kinyissák, akkor a buta sorozatok, ugyanolyan buta sorozatok vannak, mint itt. Ez a szeretkezünk a tengerparton, jó erősen, meg a féltékeny apa, meg a mit tudom én, micsoda. Ugyanaz. Van kenyai, török, meg indiai.
és a kicsi gyerektől, csak hogy tévét nézzenek, a kicsi gyerektől a 21 évesig mozdulatlanul nézik, ameddig be van kapcsolva a tévé. Tessék? Minden van. Rengeteg tévécsatornájuk van, a fele szuahéli nyelven megy, a másik fele angolul. Igen? Hát a kis drágáma alszik, Keroli. Na, itt mondom el, engem egy dolog az rettenetesen megrázott. Keroli, amikor meglátott, amikor még nem tudott járni, hogy meglátott, akkor négy kézlába elkezdett sprintelni hozzám. Hát beszélni persze még nem tud. És egyik este bementem hozzá, mert a szúnyoghálója rosszul volt feltéve, és ami előtt föltettem, láttam, hogy nyitva van a szeme. Így feküdt. És elkezdtem az arcát simogatni, és valami olyasmi történt, amit csak talán egy lelkész tud megmagyarázni, ahhoz nekem nincs elég hitem, hogy ezt megmagyarázzam. Körülbelül 10 percig simogattam a pofiát, és ő nézett a szemembe. Én ilyen tekintetet soha nem láttam. Nekem azt mondta az a tekintet, hogy ez a kisgyerek, ez azt gondolja, és azt memorizálja, hogy ezt a pillanatot, hogy az életében nem akarja elfelejteni. Nekem ez hátborzongató volt, a szempillája nem rebben gyakorlatilag, és simogattam, én hajnalig simogattam volna, és egyszer csak ez a rezzenéstelen tekintet és a pofi elkezdett mosolyogni, elfordította a fejét és elaludt. Hát ez valami horror. Ez álmomban annyiszor előjön, mehetünk. Gulyást főzök és csajok segítenek krumplit pucolni, mehetünk. Itt kiosztják a gulyást, és a kicsik jöttek oda hozzám, mert mindig fémtányérból lesznek, és olyan volt, mint amelyet már elmosogattak. És mondom nekik, mondom, srácok, a szlovián osztja a kaját, erre mondják, hogy dehogy is, mi csak meg akarjuk köszönni. De hát mondom, tiszta a tányérot. Hát azt mondja, persze, mert újjal kitöröltük. Úgyhogy igen, édesek voltak. Mehet? Hát 6 héttel ezelőtt sajnos ez volt a szombati ünnepi ebéd. Nagy és kilégy kedves? Jó. Kérlek szépen az említett ugáli a zöldséggel, és nem nehéz kitalálni, hogy mi a feltét. Az egy tyúkláb körömmel. És akkor erre, akinek megmutattam, erre jön a tipikus hülye magyar válasz, hogy gyerekkoromban én is szerettem. Mondom, édesem, gyerekkorodban te szeretted, amikor anyád megfőzött egy tyúkot, és volt benne 2 kaparó. Megetted a mellehúsát, és utána lerágtad. Mondom, csak annyi a különbség, hogy itt ez van csak. Mehetünk. Mehetünk, imádják, hogy a folyóba fotózkodtunk. A Mother House egy szponzortól, német szponzortól kapott egy új Toyotát, ezt egy napig ünnepeltük. Zseniális videófelvételeim vannak. Nem azért zseniális, mert én csináltam, hanem azért, mert zseniális, ami azon van. A 80, volt egy éves találkozó, 80 apáca volt itt, és mindenki táncolt. Mehetünk tovább? Igen. Vendégül láttak a gyerekeket is, és a rendfőnök asszony ott volt Mombaszában, és mondta, hogy én akkor üljek be a főasztalon, de úgy ülök én a folyosón, a teraszon fogok a gyerekekkel maradni, így is történt. Viszont a 80 apáca megkaját, előtte egy olyan apáca táncot adtak elő, hát a mobilomra rá lehetne tenni, de nem húzok az időt. Ez valami elképesztő. 80 apáca negyed óráig körbe táncolta az asztalt, énekeltek, és valami olyan szexisen mozogtak, hogy valami ilyetetlen. A kaja végén minden apáca megölelte a másikat. Nem a barátnőjét ölelte meg, a 80 apáca mindegyik megölelte egymást. Itt éppen az látható. Mehetünk? Világszép maszáj lány. Itt mondok el valamit. Majd egy kép eláthatjuk. A könyvem tele lesz ilyen történettel. A maszájok a gyerekek 5 éves korában a 2 pofiukra és a homlokukra égetik ezt a kört. És az első 2 fogukat kiveszik. Ezeket a csodákat úgy tanítják meg mosolyogni, hogy soha nem látszik az alsó fogsoruk. Ez azért van, mert a maszáj identitása része. Múlt héten élőadásban egy újságíró
volt annyira felkészült, hogy megkérdezte, hogy mi van, ha az 5 éves gyerek nem engedi. Hát élőadás után azt mondtam, mondom, úgyse gyíró, ilyen hülye nem lehet. Hát egy, miért a zsidó gyerek azt mondja, hogy nem etél körbe? Kettő, hát hogy mondanám már egy 5 éves gyerek, hogy ez nem lehet? Három, ha esetleg mondaná, ami elképzelhetetlen, attól kezdve nem masszáj. Hát ez az ő évszázados kultúrájuk része. Miért veszik ki a fogukat? Ugyanis a Stefan Zweig, aki én rajongok, a világirodalom egyik legszebb kisregénye az Álmok. Leírja Svejtszer a nagyon sok veszélyes afrikai betegséget, az egyik az álmok, az álomkor, innen van az álmokfutás, ők halálba futják magukat, az álomkorba halálba alusszák magukat, stb. Stb. És ezeknek az egyik szörnyű kísérő jelensége a szájzár. És azért veszik ki a fogukat, mert akinek szájzára van, ezen keresztül táplálják. Hihetetlen. Mehet? Ilyen gyönyörűek. Hát ez a két kis csoda. Addig itták a porridge-ot, ameddig ki nem ürült. Tehát a szájukhoz vették, és néztek így a szemükkel a drágáim, és le nem vették a szájukra. Mehetünk? A könyvtár kinyitása után az Angel egy gyerekkifestőt nézeget, a Marcellino is. Hát nem volt a kezükben eddig ilyen. Mehet? Hát itt csináljuk a palacsintát. Én elmentem, vettem 20 tojást, és amikor a 20 tojást felütöttem, akkor a gyerekek úgy néztek rá, mintha Jézus jelent volna meg. Hát ők 20 tojást, hát egyet láttak már leverve, de 20-at életükben, nem? És hát marha mázlin volt, mert be kellett mennem Voiba, és ott az egyik áruházba tudtam venni búzalisztet. És akkor ott mondták, hogy hát van háromféle, de ezt afrikaiak nem veszik, csak a külföldiek. Ott a környékben ez a legnagyobb város, ez a Voi, és a csapati készítőn megcsináltuk, vastagabb lett, de tök jó sikerült. És vettem ipari mennyiségű dzsemmet, hát a gyerekek rajongtak érte. Mehetünk? Hát itt a palacsintát görregetik az ifjak, mehetünk? Hát itt meg az Angel. És egész este azzal szórakoztak velem, hogy adjak még palacsintát. Mondom, édeseim, hát mind föllegeltétek már, onnan vegyek palacsintát. Mehet? Este 10 óra a lányoknak a világ legtermészetesebb dolga, hogy mindent ők csinálnak. Itt, mit tudom én, 30 darab kelkáposztát vágtak össze ilyen apró darabokra. És addig csinálták, ameddig végeztem. Tudom, 11 óra felé végeztek. Mehet? Ja, és dubálnak és énekelnek közben. Hát ő egy világszép lány. Mondtam is, hogy édesem, úgy szeretném, ha menyem lennél. Ő Sharon, 35 éves, indiai a papa, aki lelépett, és kenyai a mama. Financial Managementet tanul Nairobiban, egy multinál fog dolgozni. Egyrészt gyönyörű, de ez a másodlagos. Ő abszolút olyan, mint egy európai nő. Tökéletes Cambridge-i vagy Oxfordi angolság, nagyon tájékozott, nagyon kulturált, visszafogott, úgyhogy bármilyen menyeim lennének. Mehetünk? Ja, vele 2-3 naponta kérdezi, hogy mi van, hogy vagyok, mit csinálok, ő már Nairobiba, ő is röviden beszámol, hogy igen. Jó, vacsora. De látjátok, ott a tárolópult, a nagyobbak kajáltatják a kicsiket. Mehetünk? Hát ez... 10 napja nem voltam osztálytalálkozón, mi minden évben találkozunk a középiskolás osztálytársam, és van egy magas mérnök kivált srác, és ők nagyon kérték, hogy vetítsem le nekik. És oda jött a végén a Béla, aki egy ilyen nagyon szikár, nagyon szerettük, de egy nagyon csendes ember, és azt mondja, hogy jó, hogy nem vettétek észre. Mondom, mit? Hát az, hogy elkönnyeztem magam. Mondom, mikor? Te? Mondom, mikor? A kislány meg a szoborképnél mondja őt. Mi történik itt? Kitettem a szobrot szállítani, ezt csináltam nekik, és oda ment az Angel, a 3 éves, és elkezdett a szoborhoz beszélni. Majd rám nézett, és nem értette, hogy miért nem válaszol a szobor. Majd odament, és elkezdte simogatni. Légy kedves, nagyítsd ki a kezét. A
kezében keks van. És meg akarta etetni a szobrot, és nem értette, hogy miért nem eszik a szobor. Úgyhogy hát nem gondolom, hogy ilyen pillanatokat el lehet felejteni az életben, meg nem is kell, meg nem is szabad. Mehetünk? Hát a én drága kis Kerolim állandóan a szemüvegemet lopta el. Itt már a két lábánál. Mehetünk? Ez a falu ruházati shopja. Az egyetlen ruházati boltja a falunak. Azért van ott választék, lássuk be. Jó, mehetünk. Hát a Sister Odilia, amikor átadtam neki a rajzot, nem akart elhinni. Ott volt még két apáca, ez az ő farmjukon van, és elkezdtem mutogatni nekik, és a másik két apáca azt mondta, hogy ez égi ajándék neked? Rámutatta, azt mondja, tőle van az égi ajándék. Tőle van az égi ajándék, és ki csinálta? Ő csinálta. Mit csinált ő? Hát a rajzot csinálta. Ez mit jelent? Ő rajzolta? 5 perc alatt te hitték el, hogy ezt én rajzoltam. Mert, mondom, ezt ilyen amuletnek élik meg. Ez az a fej, ami, ez egy életnagyságú fej, egy afrikai frizurával, amit a 4x számmal, a 2 kézzel csináltam, és azért kedves, létkedves nagy is ki, mert nézzétek meg a textúráját. Abszolút olyan, minthogyha egy több ezer éves kő lenne, nézzétek meg. Egyszerűen megdöbbentem. Igen. Nincs alanya, mert olyan hibát nem szabad elkövetni, hogy valakit megcsinálsz. Olyat nem szabad. Mármint nem tilos, hanem hát a többiekkel szemben, vagy akkor miért nem őt csinálod meg. Mehetünk. Ők rájöttek arra, hogy a hajmintájuk 2-3 naponta a csajok megcsinálják egymás haját. Mindig. És közben dumcsiznak. Ez 4-5 óra. Lesz talán kép, mehetünk gyorsan, nehogy kilógjak nagyon az időből. Azt mondta nekem a sister, hogy a tiszteletemre, az utolsó vacsorára, az ablakom alatt, vagy az ajtóm előtt 10 méterrel levágtak egy bikát. Hát én úgy húztam el onnan, mint a húzat. A sister ott a háttúrban éppen vért süt. Na, mehetünk. Ő gyakorlatilag egy félautista fiú. Ő nem az árvaházban van, csak nem tudott hazamenni, ergo a téli szünetben itt van az árvaházban, befogadták. 15 éves, a termete sokkal kisebb, szikrázóan okos, de olyan sokkolóan okos az a fiú, hogy elképesztő, és azt nem jött ki a szobájából, csak 1 órára naponta. Egem nagyon megszeretett és elfogadott, és azt kérte, hogy rajzoljam le. Mondom, ahhoz majd lerajzolok, le kell fotózni téged. Nem jött ki, hanem a rácsos ajtón keresztül kidugta a pofiát. Tehát hihetetlen történetek ezek. Mehet. Ez a búcsúest, mehetünk. Rendeztek egy búcsúestet. Itt adom át a kis foci bajnokunknak a szobrot. Mehet. A fiúk a látogatáskor olyan táncot rendeztek, hogy az első táncos ki volt? Az osztálytitkár, a csapatvezető, ő kiállt táncolni, és mondják, hogy gyertek, fiúk. És aki nem akart fölállni, rámutatott, hogy most te jössz táncolni. És úgy mozognak mindegyik, a lányok is és a fiúk is, hogy hihetetlen. Mehet? Itt a srácok, igen, mehet, ez egy másik csapat. Hát így viszik még a legtöbben, ahol, hát persze a kis házikókban nincsen bevezetve, mehet. Elmentem onnan 1,5 kilométerre a fél dzsungeles részen keresztül kellett menni, egy rehabilitációs központ, 80 rehabilitált volt, és szerettem volna fotózni, meg megismerni őket. Hát rögtön eljött az igazgató, elhívta a 3 vezetőtanárt, vagy odahívta, és 2 órán keresztül mutogatták, mert azt hitték, hogy majd én vagyok a Chase Manhattan Bank tulajdonosa. És akkor mindenáron meg akartak szegények győzni, hogy nekik új varrógép kell, mert itt főleg értelmi és fogyatékosok és mozgássérültek vannak, és 3 dolgot tanítanak neki, főleg az értelmi fogyatékosoknak: varrást,
fiúkat asztalos munkára, és van kozmetika és vadászat. Mehetünk, itt már a vége felé közeledünk. A legsúlyosabb mozgássérültet kihozták, hogy köszöntsén engem, és akkor szegénykém elmondta nekem, hogy milyen boldog, és igen, ők milyen boldogok lennének, ha lenne egy új varrógép a tanulószobában. Mehetünk. Lányok focisztak, kimentem, észrevették a zungot, azonnal leálltak a focival, odarohantak, hogy fotozzam le őket. Mert itt néhány portré jön, mehet. Ő szlovián. Itt csinálják egymás haját, fantasztikus. Dumcsiznak, énekelnek közbe. Hát a minta innen van a szobor. Mehet. Olyan ördögi ügyességgel nem is láttam a kezüket, hogy hogy az ördögbe csinálják. Igen, hát itt van. Mehet. Hát most ez a divat, hogy ilyen műanyag, vagy ilyen pamutvackokat, színeseket fonnak a hajukba. Hát itt Pesten is lehet látni egy csomó ilyen csaj. Mehet. Ők ő már sebész szeretne lenni. Jó, mehet. Ez a esti ima, 6 órás ima. Hát ez is az. Nézzék ezeket az arcokat. A gyönyörűséges focistalány, mellette a gyönyörű kis maszájcsaj. Nem kell nekik vezényelni, csinálják. Ja, Gábornak nagyon érdekes. Képzeljétek el, úgy néz ki az ima, hogy a legkisebb gyerektől a legnagyobbik mond 10 mondatot, az ő imáját, és utána mindenki ismétli. Ének, és utána jön a következő, aki mondja az ő imáját. Mehet? Mehet. Hát itt ugye Kapucniba a Josefa. Igen. Mehet, ezek portrék. Mehet. Igen, ez az Árvaház, ott a magyar zászlóval. Ja, Gábor is egy óriási tévedésbe élnek. Hát vagy tudják, vagy nem, szerintem tudják. Ugyanis ide is föl van festve, és vallják magukról, hogy az asztalos Szent József után nevezték el a rendet. Hát ez egy hülyeség, de hogy is. Ugye, ha jól tudom, a 17. században tényleg élt egy Szent József, aki a piarista rendet alapította, ugyanis ez egy tanítórend. Hát a mai napig is tanítórend. Hát akkor is annak alapították. Tehát ők egy nagy mitoszt, hogy a Jézus apukájától nevezték el, de hát ez nem igaz. Mehet? Mehet? Ezek. Amíg jönnek, itt sorban nyugodtan lapoz, egy pár kép jön. 15 apácát ünnepeltek évfordulóra, 2500-an mentek el, én voltam az egyetem zungú, megetettek mindenkit, és mind a 15 apácak között, így beöltözve, a család, 50-100 ember dobolt, trombitát, énekelt, és mindenki nevetett. És az környék falvainak az összes szegénye jöhetett. Mindenkit megetettek. Mehet? Egy kicsit, nem kicsit, olyan, mint a Gábor. Mehet? Itt a mieink mosogatnak, mert 300-an kaptak csak tányért, a többiek ilyen fóliázott műanyagot kaptak. Mehet? Na tényleg ez már a... Ő anti volt, 98 és az anyukája, 3/4 órát másztunk hegyre, és ott élnek. És velünk szembe jött az unokája, amikor visszajöttünk, mondom, édesem, te hol voltál? Azt mondja, iskolába. Mondom, te minden nap innen, de mész az iskolába? Hát azt mondja, persze, de szóval valamikor le kell menni kenyérért. Borzalmas. Mert? Na, ez a vége felén van már pár kép van csak. Ez gyönyörű kép, itt van Josefa, mellette a szörnyű rossz imádott Keke, és mellette a Judy. Ez azért fontos, mert fölmentünk az öreg ántihoz, az öreg ánti fél órát beszélt, fogalmam sincs, hogy mit, szóval jól beszélt, a gyerekek körbeülték, és így néztek 30 percig. Nem dumáltak, nem hülyéskedtek, hanem mindegyik így nézte az ántit. És akkor befejezték, elkezdtek énekelni, és a vége az lett, hogy mindenki imádkozott az ántiért. Hát ilyen itt tök elképzelhetetlen lenne. Mehetünk.
Portrék, mehet ez pár portré. Nem látni jól, az egyetlen, ahol látni az egyik maszáj lánynak, mert elnevette magát, ő volt az egyetlen kicsit csúnyácska lány, és azon röhögte el magát, mert nem akart engedni lefotózni magát, hogy azt mondtam neki, mondom, ne szórakozz el, hogy nem engedsz egy portrét csinál magam, hát te vagy a legszebb lány itt a környékben. Na, ezen elkezdett röhögni, és akkor, ha ránagyítasz, próbálj ránagyítani, hát ha láttuk a... Nem tudom mennyire, látjátok? Oh, igen, igen, ott van. Látjátok? Tehát ott van, ahol ki van vége a két első fogba. Mehetünk. Hát ő gyönyörűséges kis Jemima, mehetünk. Az egyik srác csinálta rólam az utolsó estén, mehettünk, ez már tényleg a vége felé van. Igen. Ez már a vége felé, Nairobi, az utolsó nap. Le akartam egy városképet fotózni, és ahonnan kilátó van, el van zárva ezzel a ráccsal, tehát nem lehet lefotózni. Vagy miért, nem tudom. Mehet? Jó, ez a közösségi terük Nairobiba, és itt vettem néhány dolgot, ilyen handicraft piac volt, gyönyörű termékekkel, gyönyörűekkel. Következő kép lesz. És innen már indul, igen, és innen már indulok haza. Jó, még egy pár kép van csak, de ott gyorsan mehetünk. Mehetünk. Ez lesz a könyvem borítója. Már megvan angolul is. Mehetünk. Ez 4 napja történt, jóba vagyok Megyesi Péterrel, és egy nagyon nagy kínai kiadó elnökével aláírtam egy szerződést, mert megjelenül kínaiul is, és kínai jogot kértek, és Megyesi Péter azért jött el 3-4 órára, mert 2003-ban ő indította újra a kínai-magyar kapcsolatokat, főleg kulturális kapcsolatokat, mert idén 75 éves a kínai-magyar diplomáciai kapcsolatok felvétele. Na ez a, tényleg a vége, még talán a megállapodás kép van, mehetünk. Ja, itt írjuk alá, igen, mehet. Én egy nagyon magas kulturális kitüntetést kaptam 4 éve Kínába, és májusban a szülinapomra a legnagyobb kínai kiadó elnöke itt volt, és döbbenetes dolog történt. Ugyanis ha kinagyítod, Jade-ből kifaragtattak nekem, alkottak egy új írásjelet, amit persze senki nem fog használni, egy nagyon ismert vésnökkel, és a pecséten az van, hogy kocsis pecsétje. Tehát ha egy kínai barátom vagy ismerősöm látja, az úgy, ahogy van, hanyatt esik, mert rögtön el tudja olvasni. Tehát ő tudja értelmezni, hogy kocsis pecsétje. Tehát ez egy olyan írásjel, amit megalkottak, hát mit használnák? Na, de a kínaiak kérték, mert ők tudták, hogy amikor aláírjuk a megállapodást, akkor mindenképpen legyen rajta a pecsét. Ez volt az utolsó. Na, nem tudom, mennyire lógtam ki az időből, úgyhogy... Tessék? Köszönöm. Ben voltunk a másfél órába körülbelül? Na, örülök neki. Én 1 óra 20 percet ígértem. Köszönöm szépen én is.